Hello, ma ebbe a videóba kibontom ezt a Labubu Begin to Energy nagyon szara nagyon szara a videónak a minősége amúgy. Szóval ez a Begin to Energy Labubu kis baba, a Pop-Martból pedig a kínaiból vettem. Remélem ez igazi és nem egy nagy hazugság. Pop-Mart, The Monsters. Warning! Small bars, choking hazard, not for children under 3 years old. Na, és akkor van a Hope, a Janám, a Love, a Hope, a Serenity, szerintem úgy mondja, a Luck, a Happiness, a Loyalty, meg a Secret. Nekem igazából mindegy az, hogy melyik. Itt van a hátulja, fent, és akkor én kinyitom ezt. Oké, kinyitom. Bazd meg! Oké, akkor kinyitom. És majd holnap beviszem ezt az iskolába. Gyerünk már, hát bazd meg, miért ez? Ja, tényleg a cálok, elfelejtettem volna. Ne nézzétek, ne nézzétek meg a tartalmat, de akkor tettem. Mi volt ez a hallga, mi volt csináltam? Oké, hát, sikerült energy. Igen, megkaptam! Várj, ez melyik, bazd meg, ez melyik? Megkaptam a Secret! Igen! Oh. Oké, vége van a videónak, szia!